Grigorij Szemjonov 1890-ben született Kelet-Szibériában, a transzbajkáli régióban, apja burját felmenőkkel rendelkező kozák, anyja a több száz éven át az ortodox egyházból kiátkozott óhitűek, azaz a raszkolnyikok szakadár felekezetének a tagja volt. A burjátokra visszakanyarodva ők egy ma nagyjából 600 000 fős lélekszámmal rendelkező mongol népcsoport, akik Burjátföldön, a Bajkál-tó keleti részén éltek s élnek. Szemjonov már fiatal korában is folyékonyan beszélt burjátul s mongolul is. 1908-ban csatlakozott az orosz haderőhöz, az orenburgi kozák kadétiskolában elismerő oklevéllel végzett. Külső Mongóliában szolgált, jó kapcsolatot ápolt a helyiekkel, meg annyi orosz verset és orosz katonai lovas tanulmányt is lefordított mongolra, továbbá egyes források szerint az 1911-es mongol, avagy külső mongóliai függetlenséget is elősegítette, amikor is a csingek ellen forradalom robbant ki Kínában, és teljes káosz lett úrrá a térségem. Idővel kozák kapitányi rangra emelkedett, és 1913-ban egy darabig egy egységben tudhatta magát Ungen von Stemberg, valamint Pjotr Wrangel báróval is. Az első világháború kitörésével a fronton harcolt mind a németek, mind a KUK csapatok ellen, Szentgyörgy keresztet kapott, bajtársa, majd barátja is lett a vele együtt a galíciai fronton szolgáló Ungen von Stemberg. Megtalálták a közös hangot, mindketten a távol-keleten szolgáltak a háború előtt, jól beszélték a mongol nyelvet, rajongtak a mongol kultúráért, mindketten harcias, vakmerő, bátor lovas katonák voltak, azonban egyikük sem riadt vissza a kegyetlenségektől, s mindketten bizonyos okok miatt a dicső orosz katona eszményéről lecsúsztak. Stemberg azért, mert képtelen volt a seregbe teljesen beilleszkedni, különc természetű volt, több balhéja is volt ittasan, és csak annak köszönhette, hogy nem vonták felelősségre, hogy, ahogyan Wrangel báró fogalmazott, nélkülözhetetlen volt a háborúban. Szemjonov pedig részint a burját származása, ugyebár ettől a hagyományos orosz katona eszményétől, képétől igencsak távol állította. Pjotr Wrangel visszaemlékezéseiben Szemjonov külső mongolos tulajdonságait emeli ki, bátornak, kozák típusnak, ugyanakkor tanulatlannak, szűklátókörűnek írta le, és nem tudta megérteni, hogy juthatott végül Szemjonov főszerephez a távol-keleten. A későbbiekben egyébként mind Wrangel, mind Brusilov elutasítóan beszéltek a távol-keleten mind a Szemjonovhoz köthető fehérekről és a fehér partizánokról is. Wrangel egyéb iránt ellenezte a partizán háborút, lenézően puszta banditizmusnak tartotta. A későbbiekben azonban majd látni fogjuk, hogy noha gőggel beszélt Wrangel a távoli-keleti fehérekről, részben, s talán nagy részben is, de a banditizmussal kapcsolatban igaza volt. Szemjonov 1916-ban elsőként tört be egy németek által megszállt városba, 1917-ben harcolt a Kaukázusban, Perzsa-Kurdisztánban is, s Ungen von Stemberggel itt vetették fel, hogy a törökök által üldözött keresztény asszírokat kezdje el az orosz vezetés toborozni, s állítsanak fel belőlük egy ütőképes haderőt, hisz az asszírok jóval nagyobb hévvel fognak harcolni a törökök ellen, mint az egyszerű orosz muzsik. Az ötlet süket fülekre talált, azonban főszereplőnk tovább gondolta. Kerenszky elnök elé vitt a transzbajkáról toborzott burjátok és mongolok egységének ötletét, aki rábólintott, így 1917. júliusában 60 000 rubellel nekiindult az orosz távol-kelet, és az ideiglenes kormány a bajkáli régió biztosává nevezik ki. Már a távol-keleten érte őt a novemberi bolsevik hatalomátvétel híre, egyéb iránt ekkor már Ungen von Stemberg is csatlakozott küldetéséhez, amit egy rövid ideig még a petrográdi szovjet is engedélyezett. A mongol burját különítményébe azonban oroszok, kozákok és különböző hadifoglyok is csatlakoztak, Szemjonov első 50 emberében például német és török hadifoglyok is voltak. Hamar kibújt azonban a szög a zsákból, hogy főszereplőnk ellenforradalmi, bolsevik ellenes alakulatot hoz létre. 1917. november végén a csítai vörösök megkísérelték őt letartóztatni, ő és Ungen azonban gyorsabban cselekedtek. Először
felfegyverzett harcias kozákokkal mögötte, meggyőzte a helyi tanács tagjait, hogy nem lenne olyan jó ötlet őt letartóztatni, majd az egyik bolsevik vezetőt Mandzsúriban elfogták, helyben elítélték, agyonlőtték, holttestét pedig meggyalázták. Felvágták a gyomrát, majd felégették. Második pontként, amivel megszilárdította a hatalmát, egy érdekesebb történetet fogok elmondani. Egy bolsevikokkal szimpatizáló, teljesen leharcolt, honvágytól kínzott 1500 fős helyőrség tartózkodott az orosz határtól nem messze eső mandzsúriai területen. Mind a kínai, mind az orosz káosz oka volt annak, hogy az orosz katonák nem tudták mindig pontosan, hol van még Oroszország, vagy egyáltalán van-e, és hol van Kína, vagy egyáltalán van-e. Egy kínai tábornoknak azonban nem tetszettek az ott állomásozó oroszok, lefegyverezni azonban nem tudta őket, megtámadni pedig nem merte. Kapóra jött neki Szemjonov, aki felajánlotta, hogy ezt a munkát elvégzi neki, cserébe a kínai csapatok nyugtól hagyják őket, s fontosabb dolgukra vonulnak. Pár tucat embere volt mindössze főszereplőnknek, ugyanis a burját-mongol toborzás nem éppen volt a legsikeresebb akciója, az barátjának, Ungern von Stembergnek az ázsiai lovashadosztály képében később sokkal jobban sikerült. Szemjonov üzent Stembergnek, hogy Dauriából, ez a Transzbajkál, a Bajkáltó keleti része, ugye itt tartózkodott Stemberg, hozzon magával minél több tepluskát, egyfajta tehervagont. A báró 1917. december 19-én megérkezett 30 darabbal, üresen, emberek nélkül. A látszat azonban megvolt. Mindössze ők és 5 kozák mentek a helyőrség rangidősének számító Sztyepanov százados elé, hogy tájékoztassák egysége lefegyverzéséről. Egyes források szerint nem is voltak többen. Miután Ungern meggyőzte igazáról a századost, azaz szinte agyonverte, a helyőrség villámgyorsan kapitulált, és a mandzsúriai helyőrség a tepluskákban hazaindult nyugatnak. A két cimbora pedig miként könyvelte el ezt az akciót? Győzelemként. Így hát apránként elkezdtek hozzájuk csatlakozni az oroszok, burjátok, mongolok és kozákok. 1918. január 1-én 600 ember élén indítottak támadást Dauria irányából Csita felé. Január 29-ére megszállja a Transzbajkált, azonban március 1-én a vörösök bányászokból, vasutasokból és vörösökhöz csatlakozott csehszlovák hadifoglyokból soroztak egy egységet, és ez már vereséget mér Szemjonovra, és ezután fokozatosan visszaverik őt Mandzsúriába. Azonban újabb és újabb egységeket állít fel. Áprilisban például felállítja a mandzsúriai Omo különítményt. Ebbe 3000 katona harcolt, benne Okumura japán kapitány 540 japán katonája, továbbá szerbek és kínaiak is belettek ide sorozva. Szemjonovra ezen időtájt ragasztották rá az atamánságot kozákjai. Áprilisban újult erővel támadott, de sokkal erősebben verték vissza őt a vörösök, érdekességképpen magyar hadifoglyok szervezésével Szemjonov ellen a nemzetközi Vörösgárda is támadott. Szemjonovék a vereség hatására sokkal erőszakosabban kezdtek el sorozni, aminek hatására a vörös csapatokhoz egyre többen csatlakoztak, és a vörös partizán mozgalom is erősödött. Egyik júliusi éjszakán halkan szurnyokkal csaptak le a vörösök az atamán egységeire, ekkor menekültek át újra, és úgy tűnt, hogy véglegesen Mandzsúriába. A csehszlovák légió azonban még májusban fellázadt a bolsevikok ellen, s aztán fokozatosan megnyílt és kibővült az orosz polgárháború keleti hadszintere, a Komucs, Dutovatamán, Szibéria vagy a Vlagyivosztoki intervenció története már ismerős lehet a korábbi orosz polgárháborús videóimból. Ami Szemjonov szemszögéből lényeges, hogy augusztusban Pepeljejev és a csehszlovák légió támogatásával visszatér a transzbajkáli régióba, legyőzi a vörösöket, és miután 1918. augusztus 28-án elfoglalja Csitát, megszilárdítja a térségben a hatalmát. A fehér szibériai ideiglenes kormány 1918. szeptemberében a szibériai hadsereg 5. amúri hadtest parancsnokává nevezi ki. 1918. november 18-án azonban Kolcsak admirális megpucsolja ezen fehér kormányt, s teljhatalommal átveszi keleten a vezetést. Főszereplőnknek s az admirálisnak a kapcsolata hát nem igen volt mondható felhőtlennek. Szemjonov nem volt hajlandó elismerni Kolcsak vezetői tekintélyét, s cserébe
cserébe ugyanígy reagált az admirális is, annyi különbséggel, hogy ő megtehette, hogy az atamánt 1918. december 1-én eltávolította tisztségéből. Egyéb iránt probléma volt Szemjonov és Ungen magatartásával is, függetlenkedve, önállóan gondolkodtak, ami pedig a vasutak kifosztását illeti, nos, nem válogattak úgymond a színekben, s az admirális ezért is csak banditának tartotta az atamánt. Ezen időben Ungen már szervezte a magját az ázsiai lovas hadosztálynak, s mindketten álmodoztak egy kettejük által egyesített Nagy Mongóliáról. Nem is gondolta Szemjonov még ekkor, hogy ő ebből a buliból bizony ki fog maradni. A kolcsaki kiátkozás azonban nem hatotta meg főszereplőnket, 1918. december 8-án létrehozott egy különálló fehér kelet-szibériai hadsereget, és némileg a Transzbajkált is függetlenítette. Kolcsak nem ismerte el az önállóságát, de a belső bomlástól tartva nem is tett ellene semmit. 1919 tavaszára Szemjonov seregének a létszáma már 8-10 ezer fős volt, ennek fele a kozákok voltak. Ekkor már japán támogatással többféle kozákot, az usszuriakat és az amúri kozákokat is maga elé állította, kik megerősítették transzbajkáli atamáni tisztségét. Területét 1920 folyamán már Kelet-Okrajnaként is nevezték. Idővel azonban, ahogy Kolcsak elkezdett vereséget szenvedni, arra a felismerésre jutott, hogy Szemjonov meg annyi katonája mégiscsak jobb helyen lenne a fronton, ezért a kelet-szibériai hadsereg vezetőjévé nevezi ki, várva, hogy majd Szemjonov katonái megjelennek a fronton, ez azonban nem igazán jött össze. Ahogy a front 1919 folyamán egyre húzódott keletre, úgy szerzett egyre nagyobb s nagyobb hatalmat, júliusban már az amúri régióban is befolyása volt, mikor pedig egyértelművé vált Kolcsaknak, hogy a harca megbukott, és Irkutszk, ahová vonata tartott, baloldaliak irányítása alá került, 1920. januárjában lemondott, a fehér mozgalmi vezetői tisztségét Wrangelre, míg az Irkutsktól keletre fennmaradó haderő irányítását Szemjonov atamára ruházta át. Korlátlan hatalma a keleti fehérek felett azonban egyáltalán nem volt, megosztott, szétszeletelt maradt a terület és a hadsereg is, mindössze a Transzbajkára terjedt ki Szemjonov uralma. Meg annyi visszaemlékezés írja le, hogy a fehérek által elkövetett háborús bűnök a polgárháború alatt túlnyomó és döntő többségben a távol-keleti fehérekhez köthető, azon belül is kiemelkedő szerep jut Szemjonov atamára. Engedélyezte a fosztogatást katonáinak, kötelező beszolgáltatást kényszerített ki, falvakat pusztítottak el, rengeteg nemi erőszakot követtek el katonái, s ahogy egyre jobban kicsúszott az atamán kezéből serege irányítása, a katonái úgy váltak mindinkább katonákból banditákká. Volt olyan eset, hogy a seregéből dezertált kozákokat családtagjaik kivégzésével büntette meg. Maga Szemjonov így fogalmazott: a polgárháború körülményei között minden látságot és emberséget el kell vetni. 1920. februárjában Kappel egységeinek maradványait is magához csatolja, áprilistól kezdve egészen októberig pedig heves harcokat vívtak a vörös partizánokkal és a távol-keleti köztársaság népi forradalmi hadseregével. Idővel pedig, ahogy egyre apróbb területet ellenőrzött, végül Szemjonovék kerültek partizán sorsba. 1920 őszén legfőbb szövetségese, Ungen von Stemberg külön vált tőle, önállósította magát, s októberben mintegy 1000 katonával az ázsiai lovas hadosztály átlépi a mongol határt, s támadást intézett a Mongóliát megszálló kínai csapatok ellen, heves és hosszú harcok árán ugyan, de 1921. februárjában beveszi Mongólia fővárosát, Urgát. Térjünk azonban vissza a főszereplőnkhöz. 1920. júliusában japán szövetségesei fegyverszünetet kötnek a szovjetekkel, elismerik ütköző zónának a vörös távol-keleti köztársaságot. Ez nagyjából egyet is jelentett Szemjonov bukásával. A vörös lett Genrich Eiche vezetésével az 5. szovjet hadsereg megindítja hadműveletét Szemjonov ellen Csita bevételére. A harc azonban elhúzódik, mindössze 1920. októberében sikerül Szemjonovot a Transzbajkál térségéből Primorskba, Vladivostok környékére visszaverni. Japán segítséggel tudott a térségben fennmaradni, többször is támadást intézett a szovjet csapatok ellen. A novemberben újraéledő 21-22-es távol-keleti fehér ellenforradalomban már nem foglalkoztak vele, néhai katonái sem hallgattak rá. A transzbajkáli kozákokat Vladivostokban kereste fel,
Ők azonban még nagyon jól emlékeztek arra, hogyan menekült el Szemjonov Csitából repülőgéppel, és a tekintélye így körükben semmissé vált. A Merkulov testvérek, kik a fehér ellenforradalom egyik szervezői voltak ekkor, megszegve egyébként ezzel Kolcsak hatalmi átruházását, de talán józanul gondolkodva, eltávolították Szemjonovot a hatalom közeléből. 1921. szeptemberében végleg elhagyja a néhai orosz birodalom területét, s Mandzsúriába menekül, onnan emigrálva több országba. Amerikai emigrációjában egyébként megkísérelték őt felelősségre vonni a távol-keleti atrocitások miatt, orosz emigránsok pedig pénz és arany lopásával vádolták. 6 napot azonban börtönben töltött, óvadék fejében tudott távozni, szabadulása után menekült Kanadába, aztán Japánba, majd Kínába telepedett le. A japánok anyagi támogatást biztosítottak neki, s egy házat, inkább villát is. Cserébe Kínában a japán hírszerzésnek is dolgozott, 1932-ben segítséget nyújtott a japánoknak, amikor is azok elfoglalják Mandzsúriát. 1934 óta részt vett a helyi BREM, orosz emigránsok ügyeinek irodája tevékenységében. A Konstantin Rodzsejevszkij vezette orosz fasiszta szövetség egy darabig ez alatt működött, egyébként folyton kapcsolatban álltak egymással. A BREM viszont japánok által a Szovjetunió elleni szabotázs akcióra lettek többek között kiképezve. Ez azonban csak az egyik emigráns szervezet volt a térségben, nagyjából 50 ilyen működött, központi vezetés nélkül. Támogatta Pujit, a trónfosztott kínai császárt is, aki 1934-ben látszat császára lett Mandzsukónak. 1945. augusztusában a II. Világháború végóráiban, mikor a szovjet csapatok már Mandzsúriát szállták meg, szovjet ejtőernyősök elfogják őt villájában. Több változat is van letartóztatásáról, a legtöbb forrás egy céltudatos elfogó akcióról beszél. Vannak olyanok, amelyek szerint azonban Szemjonov önként szabjával a kezében adta meg magát a vörös hadsereg katonáinak. A Szovjetunió elleni szabotással, kémkedéssel, terrorizmussal vádolták. Pere nagy hírt kapott Sztálin birodalmában, és pere sok más mandzsúriai orosszal együtt folyt, Moszkvába szállították, majd 1946. augusztus 30-án felakasztották. 3 lányát börtönbe, majd szibériai munkatáborba vitték, fiait 25 év börtönbüntetésre ítélték, és egyik fogyatékkal élő beteg fiát pedig 1947-ben a szovjetek kivégzik. Köszönöm szépen mindenkinek a megtekintést, valamint a Patreonos támogatásokat is. Ha szeretnéd a csatornát te is támogatni, a leírásban megtalálod a Patreonom linkjét. Ha tetszett a videó, lájkold, ha pedig szeretnél még hasonlóakat látni, akkor iratkozz fel. Köszönöm a megtekintést, én Mucskó voltam.